Kismamát majd nagy boldogságáról. Már nem csak otthon kell dolgoznunk sokat, hanem munkahelyen emetik meg urukat. Útépítés miatt kérünk minden lakost, Zob felé, ha menjen lassan nagyon. El kell most kerülni a nagy sebességet, mert sok karambol volt az elmúlt héten. Legfontosabb mondandó még annyi létszett, házasságkötésnek kell még a számaikben. 3 lánynak kötötték be az idén fejét, kívánjuk, hogy legyen életük tényleg szép. Fiaik az idén nyugton maradtak, kivárják jövőre, hát a jókat kapnak. Beszédem ideje most már befejezni, mivel a sokaság látom kezdi unni. Ezért még annyi figyelmet kérnék, hogy elmondja a mondandóm végén. Ma este a bál 7 órakor lészen, iskolának szép tornatermében. Van? Tuurlijk. Ott van. Ja. Látod. Jó van, Dani. Hello. Nem figyel. Nem figyel, nézd. Nem figyel. Jövök csak arra. Ott tánc. De itt van. Lábon itt. Táncolni. Oda. Gondolhatod, nem hallottam itt a szemét. Ügyi voltál. Antónia, gyere. Gyere, oda megyünk a mamához. Gyere. Gyere, állj meg. Ez ahol kell neki? Hát mi nem férünk el. Hát nem. Hát nem, várjunk.